Sziasztok, Csabó vagyok, és ahogy majd a címből is láthatjátok, a Redstone Craft lag. A faszom. Mi ez a lag? OITC szerverén fogunk játszani. Meghalsz, köcsög, meghalsz! Ujjúj! Csúnya. Jó, hát csak a lag miatt első. Itt is van valaki. Na, bazd meg. Júj! Jaj! Mert mi a ló erre volt? Oké. Még 7 életem van, és nem vagyok az első, baszki. Júj! Ujjaj! Csúnya! Hát majdnem meghaltam. A lag már minimális. A faszom. Tehát beszarok. Miért nem én vagyok a top 1? Júj. Rohadt lag. Ott van az a hub, gyerek. Meghalsz! Az meg mi a rák volt, hogy nem halt meg? Nem hiszem el. Ok. Szoktam használni Norviót tanácsát. Júj! Csúnya. És nem halt meg, érted? Az meg... Ne! Ó, ne, elfut a lov. Nem bent sokára. Nem ért vele sokára. Ne! Csak ne olyan öljön meg. Akinek kell is. Valaki van az emeleten, oké. Ügyesen észre. Jó. Na, első is lettem. Senki screenshotot. Úgyhogy laggoltam. Júj! Na ne! Na nehogy már! Elvesztettem a játékot, jó? Ezt a laggot is megnézve azért elég nehéz volt. De elindult. Oké. Még azt szeretném mondani, hogy az intrót le fogom váltani. Találtam egy nagyon szupert. Már csak kell Sony Vegas Pro, amivel majd összebírom vágni a videókkal. Ha tudtok nekem segíteni, akkor küldjetek linket kommentbe, vagy kommentet a videó alá, hogy hogyan csináljam. Meg majd feltöltöm a intrót, ha tetszeni fog, akkor majd lájkoljátok. Szerintem jó lett. Na hát igen, ennyit akartam mondani erről. Ahogy néztem, megemelkedtek a feliratkozók, ennek nagyon örülök. Meg köszönöm, akinek feliratkozó, remélem többen leszünk. Hát akkor szerintem folytassuk is valahogy az arénát. Ha valaki meghalna. Igen, ahogy néztük, addig meg is nézek valamit a videó felvevőn. Jó.
Tudjátok, hogy van. Na és csak meg kellett állítanom a videót egy percre. Na, itt is vagyunk. És gyorsan bebírtam még lépni. 25 másodperc múlva indul a következő kör. Angry. Jelölj. Skippen. Nem titok. Majd bejön. Lesz vele videó. Ha normális. Jó, ebbe a körbe biztos, hogy nem lesz benne szerintem. Skype-ra biztos, hogy nem. Na, kezdjük is el, emberek. Jó. És értitek? Bam! Jó, ez már mi? Lov. Azt hittem. Mi van? Jó, ezt meg kell hallom, azt. Fuck, 3 versus 1. Mi van? What? Azt a rohadt fűt ütöm már állandóan. Azt ütöm. Na, mindjárt ki is dobok. Nem dobok ki a szerver. Jó, én őt megölöm. Meghalsz. Meghalsz, cigány, meghalsz. Jó. Jó. Én ezt a gyereket meg akartam ölni, és meg is öltem. És ezt a hookba ejtnem. Júj, de ez már milyen erős! Hátból. Istenem. Mint az oviba. Érted, mint az oviba. Hátulra lejjük meg. Csicska. Csicska veszély! Még egy csicska! Szia! Hú. 5 életem maradt, skacok. Ez nem jött össze. Ovis leszek. No, van már. Azért vannak már. Fuck. Jó, hát ez már mi laggal. De ez mi már? Hogy... Hát, nézd meg, előbb a nyilat is nem adja meg. Ennyi. Meg vagy ölve, csicska. Hát a legjobb helyre dobott ki utcsó életem. Jó, egyedül nem játszok többet. Indiana Jones. Fuck. Fuck you. Ez az. Egyetek, így kell csinálni. És valamelyik csicskát. Na, ezen besírok, ember. Hát várok egy csomót, és nem tudom megölni. Majd ő fog engednem, hagyjad már! És meg se bírt ütni. Azt a rohadt. Csinálom még egy screenshotot. Így rohadt nehéz. Töltölj már, rohadt HP. Ide mi bekempelünk szépen. Hol vagytok, lovak? Lovimádók. Na, hát szerintem ennyi lett volna ez a videó. Köszi, hogy megnéztél. Sziasztok!